Szeretettel köszöntelek. Pszichológusként nagyon gyakran szembesülök azzal, hogy milyen sok ember szenved pánikbetegségben. A hozzám segítségért forduló emberek jelentős hányada is ezzel a problémával küzd. És amikor valakinél kialakul egy pánikroham, és ilyetében elmegy egy orvosi kivizsgálásra, akkor jellemzően semmiféle szervi okot nem találnak, minden eredmény negatív, így aztán felállítják a pánikbetegség diagnózist, és a személy megkapja a gyógyszerét. Habár a hivatalos nevében benne van a szó, hogy betegség, pánikbetegség, én inkább egy állapotnak tekintem ezt, magát a pánikrohamot, az pedig egy tünetnek. És mint ilyen, az tulajdonképpen egy jelzés, egy mutató, hogy kizökkentünk az egyensúlyi állapotból, nem jó úton haladunk, valami nincs rendben, és ilyenkor természetesen mindig ennek az egyensúlyi állapotnak, testi-lelki egyensúlynak a visszaállítása a valós és végső végleges megoldás. Ilyen értelemben tehát egy roham, habár egy nagyon ijesztő és szörnyű élmény, tulajdonképpen ártalmatlan, és hogyha egy kicsit közelebbről megvizsgáljuk, akkor nem más, mint egy hosszabb ideje felhalmozódó, elfojtott, elnyomott belső feszültségnek egy gyors, automatikus, hirtelen levezetődése. A pánikbetegség pedig jellemzően úgy alakul ki, hogy az illető személy nagyon megijed ettől a derültékből villámcsapásként érkező rohamtól, nem tudja, hogy mi történik vele, nem tudja hová tenni a dolgot, hiszen nincs közvetlen kiváltó oka. Elkezd félni, elkezd szorongani attól, hogy bármikor kialakulhat egy újabb roham. Ez a szorongás aztán nagyon gyakran generál is újabb rohamokat, nagyon sokszor így alakul ki a pánikbetegség, illetve az is egy meglehetősen gyakori velejárója vagy következménye, hogy beszűkül az illető személynek az élettere, nagyon sokan a saját lakásukat, otthonukat nem szívesen hagyják el, mert attól félnek, hogy kellemetlen vagy kiszolgáltatott helyzetbe kerülnek, vagy esetleg megszégyenülnek a kontrollvesztett állapot következtében. Amikor valaki engem megkeres e-mailben, és leírja a problémáját, akkor nagyon gyakran pusztán a leírt tünetek alapján sejtem, hogy milyen ember lehet ő. És ez azért lehetséges, mert a tüneteink utalnak a személyiségünkre. Tehát tulajdonképpen arról van szó, hogy bizonyos típusú betegségek, pszichés zavarok meghatározott típusú embereknél alakulnak ki. És azért fontos, hogy tudjuk, hogy mely személyiségvonások, személyiség jellemzők milyen típusú betegségre, pszichés zavarra hajlamosítanak, mert akkor ezáltal tudatosan, azzal, hogy tudatosan formáljuk, alakítjuk egy kicsit a személyiségünket, meglehetősen hatékonyan védekezhetünk ezek ellen. És ebben a videóban azokat a személyiségvonásokat, személyiségjellemzőket szeretném felsorolni, amelyek az én megfigyeléseim, illetve tapasztalataim alapján nagyon gyakran nem csak a pánikbetegség, hanem általában a szorongásos zavarok, de főként a pánikbetegség hátteréül szolgálnak. Tehát mint egy személyiségi alapot képeznek, amire aztán a szorongásos zavarok, főként a pánikbetegség nagyon könnyedén rá tud épülni. Nem állítom egyébként, hogy mindenkinél kimutathatóak ezek a személyiségvonások, aki pánikbeteg lesz, de a tapasztalatok szerint az esetek túlnyomó többségében, tehát a pánikbetegek 80-90%-ánál fellelhetőek ezek a vonások, ha nem is mindegyik, de néhány ezek közül. Az egyik ilyen tipikus személyiség jellemző az erős megfelelési kényszer, ami megnyilvánulhat kifelé, vagy befelé, vagy akár mindkét irányba. Tehát vagy másoknak, más embereknek igyekszik görcsösen megfelelni az ilyen ember, vagy önmagának a magával szembe támasztott saját követelményeinek. Aztán egy másik gyakori jellemvonás az a maximalizmus,
amihez gyakran kapcsolódik a perfekcionizmus, mint tökéletességigény, tökéletességre való törekvés. Tehát a maximalizmus, a lehető legtöbbet kihozni magunkból, mindent jól csinálni, érezzük azért, hogy ez az előzőleg említett megfelelési kényszerrel mutat kapcsolatot. Aztán nagyon jellemző az, amit én úgy nevezek, hogy kontrolligény, vagy úgy is mondhatnám, hogy kontrollkényszer, és ez tulajdonképpen nem más, és vagy röviden úgy foglalható össze, hogy az illető személy szereti kézbe tartani az élete gyeplőjét, görcsösen, mereven, szorítani, lehetőleg ellenőrzése, felügyelete alatt tartani az életét meghatározó dolgokat, helyzeteket, ami nyilvánvalóan nem is lenne önmagában probléma, akkor van baj, hogyha ezt az ellenőrzési kényszerét szeretnék kiterjeszteni azokra a dolgokra, helyzetekre is, amik fölött nincs hatalma, amik nem az ő hatáskörébe tartoznak, és így aztán amikkel szemben tehetetlennek érzi magát. Ilyen esetben ugyanis az történik, hogy ez az erős kontrollkényszer és a tehetetlenségérzés összeütközik egymással, és ebből az összeütközésből egy erős frusztráció, szorongás és egy bizonytalanságérzés alakul ki. Egyébként is az ilyen ember az szereti előre látni a dolgokat, tehát megtervezni, és nagyon rosszul viselik azokat a helyzeteket, amikor nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy ők eltervezték, mert ebben is a biztonságérzetük megrendülését érzik. Mondanom se kell, hogy ebből kifolyólag aztán nem szeretik a változásokat, főként ha azok hirtelen és váratlanul következnek be. Kicsit olyan, mint ha kirántanák a talajt alóluk, elvesztik az egyensúlyukat, bizonytalanná válnak, és hogyha belegondolunk abba, hogy milyen gyakori tünete a pánikbetegségnek a szédülés érzet, akkor azért látjuk, hogy van egy analógia a szédülés és ez az egyensúlyvesztett állapot, a bizonytalanságérzés között. Aztán, ami még nagyon gyakori, vagy eléggé gyakori, sok pánikbetegre jellemző, ez a fekete-fehér látásmód, ami azt jelenti, hogy felosztjuk a világot jóra, rosszra, nem csak a világot, a világ dolgait, az eseményeket, a helyzeteket, de még az embereket is. Van jó-rossz, van helyes, helytelen, fekete-fehér, és nem nagyon van köztes árnyalat. Tehát ez egy kicsit ilyen szögletes, merev, és picit ítélkező látásmód is akár. Tehát valami vagy ilyen, vagy olyan, és hogyha belegondolunk, akkor ez is egyfajta belső biztonságigényből fakad, hiszen azáltal, hogy kategorizáljuk a világ dolgait, tulajdonképpen egyfajta rendet teremtünk, egy átláthatóságot teremtünk, ami aztán segít bennünket a világba való tájékozódásban. A problémát az jelenti, hogy azzal, hogy megteremtjük a sötét oldalt, megteremtjük azt is, ami ellen aztán tiltakozhatunk, amivel nem értünk egyet, amitől esetleg félhetünk, tehát ezzel megteremtjük a momust is a magunk számára. Illetve ami még egy nagyon lényeges dolog, és mindenképpen említést érdemel, ez amit úgy foglalhatnék össze, hogy minden áron is mindenképpen erősnek kell lennem. Egyébként a kell és a muszáj, ezek amúgy is olyan szavak, amik eléggé gyakoriak a szorongásra hajlamos emberek, illetve főként a pánikbetegek esetében, az ő szótárukban. Tehát ez a mindenképpen erősnek kell lennem, mindent el kell bírnom, a jég hátán is megélni, ha kell, és nem lehetek gyenge, nem fejezhetem ki a gyengeségemet, az érzékenységemet. Tehát az ilyen embernek fontos az, hogy az én képének egy szerves részét képezze ez a személyi erő, és hogy ezt sugározza kifelé is, ezt mutassa másoknak is, és lehetőleg palástolja, elrejtse a gyengeségeit.
És hogyha megnézzük ezeket a személyiségvonásokat, vagy jellemzőket, amiket felsoroltam, akkor azt látjuk, hogy ezek így együttesen egy meglehetősen merev, görcsös, rugalmatlan személyiségi alapot képeznek, és pontosan ez az a személyiségi alap, amire nagyon könnyedén ráépülhet egy szorongásos zavar, elsősorban a pánikbetegség. Persze mondhatnánk, hogy elég sok ember van, aki ilyen, mi alapján dől el, hogy ki lesz pánikbeteg és ki nem, illetve hogy melyik életkorban alakul ki. Azt tudom mondani, hogy szintén a megfigyeléseim alapján az első roham tipikusan olyan élethelyzetben alakul ki, amikor egy megterhelő élethelyzetben, megterhelő körülmények között él a személy, tehát egy nyomasztó, megterhelő élethelyzet váltja ki. Ez nagyon sokszor a munka világából jön, tehát a munka túl sok, nincs lehetőség megpihenni, nincs lehetőség levezetni a feszültséget, egész egyszerűen túl sokat vállal magára hosszabb ideig az illető személy, de nagyon gyakran más jellegű ez a megterhelés, tehát lehet érzelmi is, lehet egy vállás, szakítás, bármilyen gyászreakció, de az is lehet, hogy például benne kényszerül maradni egy rossz kapcsolatban, és ettől megterhelő az az időszak. Tehát bármi más is lehet, akár egy költözés is, egy külföldre költözés, amikor 180 fokot fordul az ember élete, és új kihívások, új helyzetbe kell feltalálnia magát, azért nyilván ez is sok-sok kihívással, megterheléssel jár. Tehát azt, illetve még egy nagyon lényeges dolog, hogy sokszor az első roham megkésik, és nem akkor alakul ki, amikor a megterhelő élethelyzetben van az illető személy, hanem utána, érdekes módon. Tehát akkor, amikor már szinte túl van a nehezén, már lecsengőbe van a dolog, már megoldotta, már föllélegezhetne, akkor alakul ki a pánikbetegség. Tehát azt tudom mondani, hogy alapvetően két része van ennek. Egyik oldalról ott van egy kicsit merev, görcsös, rugalmatlan személyiség, a másik oldalon pedig ott van egy megterhelő élethelyzet, és ennek a kettőnek a kölcsönhatásából alakul ki tipikusan az első pánikroham, és ennek a következtében pedig a szorongás, ahogy elmondtam a bevezetőben, előhozhatja magát a pánikbetegséget, a bezárultságérzést és akár az agorafóbiát ezáltal. És akkor nyilvánvalóan felvetődik a kérdés, hogy mit lehet tenni. Mindenkit ez érdekel, úgy gondolom, ez a legfontosabb kérdés, hogy ha tudjuk is az okot, ez rendben van, de mi a teendő, hogy lehet ebből kijönni? Ha például valaki magára ismert az elmondottak alapján, mit tegyen azért, hogy ne alakuljon ki a jövőbe pánikbetegség nála, illetve hogyha már kialakult, akkor mit lehet tenni azért, hogy ezt kezeljük, hogy ebből kijöjjünk, hogy megoldjuk a problémát. Azt gondolom, hogy az eddig elmondottakból logikusan következik, hogy alapvetően két dolgot kellene megtennünk. Az egyik az, hogy húzzunk meg egy határt. Húzzunk meg egy határt a terhelésben. Tehát tapasztaljuk ki, hogy hol van az a határ, ameddig biztonsággal elmehetünk, viszont amit ha túllépünk, akkor már egy bizonytalan területre érkezünk, és kialakulhat mindenféle probléma. Tehát tapasztaljuk ki, jelöljük ki ezt a határt, húzzuk meg, és ne lépjük túl. Ne vállaljuk túl magunkat. A másik nagyon lényeges dolog, az pedig az, hogy ezt a kicsit rugalmatlan, merev, görcsös személyiséget próbáljuk meg egy kicsit fellazítani. Oldjuk egy kicsit ezt a merevséget. Erre vannak nagyon jó gyakorlatok. A Skype tanácsadás során ilyeneket végzek a pánikbeteg, illetve más szorongó kliensekkel. Tehát vannak beszélgetős és írásbeli gyakorlatok,
de különböző technikák is, mint relaxáció, légzéstechnika, imaginációs gyakorlat, vizualizációs gyakorlat. Tehát olyan technikák, amiket bemutatok, megtanítok, és aztán az illető személy a két foglalkozás között a saját otthonában is végezheti ezeket. Ráadásul a segítségnyújtás Skype-on történik, ami azért is nagyon jó, mert bárki igénybe veheti. Tehát ha valaki esetleg távol él, külföldön netán, vagy az agorafóbiájából következően nehezen hagyja el a saját otthonát, ők is igénybe vehetik, hiszen ebben az esetben úgymond házhoz jön a szaksegítség. Úgyhogy összefoglalásképpen azt mondhatom, hogy van természetes megoldás, létezik gyógyszermentes alternatíva is, érdemes ezeket kipróbálni, érdemes élni ezekkel és alkalmazni ezeket. Ennyit szerettem volna röviden elmondani a pánikbetegségről. Köszönöm a figyelmedet, találkozunk a következő videóban.